Nemrégiben legszebb álmom teljesült. Olyan helyen jártam, ahol előttem még nem igen járt újságíró. Engedélyt kaptam, hogy belépjek a nagy európai űrközpontba, ahol a legtitkosabb helységet kivéve mindent megnézhettem. A bázis parancsnoka egy fiatal hölgy volt, aki egy rendkívül érdekes történetet mesélt abból az időből, amikor még mint HG-11-es felderítő működött. Akkoriban Sally éppen, hogy kikerült a kiképző iskolából, mikor egy csendes hétköznap furcsa jelek érkeztek az űrből. Bázis jelentkez. Ismétlen bázis jelentkez. Itt a Z8-as megfigyelő objektum. Itt a bázis. Vétel. Ismeretlen eredetű segélykérő jelek érkeznek folyamatosan a ZZ galaxis felől. Pontosan honnan? Azt még nem tudjuk. Hogy lehet az? Olyan gyengék a jelek, hogy nehéz pontosan bemérni őket. És még valami. Tudom, hogy hihetetlenül hangzik, de ezek Morse jelek. Morse SOS, amit a Földön már régen nem használunk. Objektum Z8. Ne szórakozzatok! Mérjétek be pontosan, honnan jön az adás. Még hogy Morse jelek. Morse már csak a távközlési múzeumban akad. Igyekezzetek a beméréssel, hát ha valaki bajba kerül. Oké, parancsnok. Megvan bázis. A jelek a ZZ galaxis második szektorából, az Izi bolygó felől érkeznek. Valami elavult szerkezettel fütyülik, mert csak az elektron szuperszemiotikkal tudtam bemérni. Köszönöm, objektum Z8. Végeztünk. Légy éber! Értettem, bázis. Adás vége. Figyelem! Itt a bázis parancsnok. HG-11-es felderítő sürgősen jelentkezzen a parancsnoknál. Megismétlem. HG-11-es felderítő sürgősen jelentkezzen a parancsnoknál.